Az a helyzet, hogy nagyon lassú. Lassan, lassan menjél. Lassan. Kicsit balra, kicsit balra. Árad a Duna. Még ne rögjetek nagyon! Még magasabb lesz. Nem! Egy kis bátorságot Egy kis bátorságot adtunk. Már vízvédelem! Sok szerencsét! Voltatok használni! Bocsi! Egy kicsit kiöntöttük. Mindenkinek sikerülhet! Viszlát Gyerges Újfalu! Nagyon ügyes voltál! Volt! Megfigyelmezted, Muti már? Jó volt. Ez nagyon, Hogy nézett ki? ez nagyon durva volt. Hát én nem mertem volna bevállalni. De úgy nem De mi van? amikor azt mondta Isti, hogy itt most már csökkenni fog, akkor mi?